fémekkel kapcsolatban a fizikai tulajdonságairól volt szó, a kémiai tulajdonságai közül a halogénekkel való reakcióit vizsgáltuk, a savakkal kapcsolatos reakciókat vizsgáltuk, fémek egymás közötti reakcióit vizsgáltuk, és most pedig a fémek vízzel való reakcióját vizsgáljuk a mai órán. Ez egy 10 tanórás projekt a fémek témaköréből. A fő kérdés az, hogy miből épül fel a világ, persze ezt sokkal izgalmasabb részkérdésekre fel lehet bontani, például arra, hogy a kémiai elemek nagy része fémes elem, és ezek miért olyan nagyon hasonlók egymáshoz, mi az oka ennek. Volt egy diagnosztikus értékelés a legelején, hogy mit tudnak a fémekről általában, és ott egy fogalomtérképet alkottunk, és ez a poplet.com felületen történt. Ebben az üvegkádban víz van, fenolftalein indikátort csöpögtetek hozzá. Nem sajnálom. Fém nátriumot fogok a fenolftaleines vízbe tenni. A fém nátriummal már kísérleteztünk, és tudjuk, hogy szigorúan tilos kézzel megfogni. Nagyon reakcióképes fém. Hát amikor én mutatok be kísérletet a tanári asztalnál, vagy amikor ők csinálnak itt tanuló kísérleteket, ezt mind dokumentálni kell nekik, fel kell venni filmre, vagy hát fotókat készíteni. Ezeket a fotókat összegyűjtjük, és aztán mindannyian ebből a, hát úgy mondom, hogy bázisból használhatnak képeket a saját prezentációjukhoz. Tehát tulajdonképpen a képeket nem az internetről fogjuk letölteni, hanem a saját kísérleteink alapján dolgozzuk fel. Fémnátriumot csipesszel szabad csak megfogni, és nagyon puha fém, késsel vágható, petróleum alatt tároljuk, mert nagyon reakcióképes, és így a levegőtől elzártan megakadályozzuk, hogy reakcióba lépjen a levegővel, de azért egy könnyen levágható, és a vágási felület még fémesen csillogó, világos szürke színű. A maradékot azt visszateszem egyelőre, és ezt a darabot nézd meg, ez egyáltalán nem gömbölyű, ilyen furcsa alakú fémdarabka. Az alakját is figyeld majd, a méretét is figyeld majd, hogy a vízen hol helyezkedik el, azt is figyeld, légy szíves, és az egész reakciót gyerekek a 10 tanóra végén önállóan egy prezentációt állítanak össze, és azt ők bemutatják egymásnak, és aztán utána értékeljük a saját munkánkat, a projektmunkát, a csoportmunkát. Feladatotok a következő. Magnézium és víz, kalcium és víz, alumínium és víz reakciója. Pontosan végezzétek el a kísérletet, és jól jegyezzétek meg a tapasztaltakat, ne csak dokumentáljátok, hanem tényleg közben figyeljétek meg. Egymás között minden csoport beszélje meg azt, hogy mit látod, de úgy, olyan mondatokat mondjatok egymásnak, hogy mindig a 3 fém reakciója közül 2-t hasonlít össze, és mondd azt, hogy ezek hasonlók voltak ebből és ebből a szempontból, vagy ezek éppen nem voltak hasonlók ebből és ebből a szempontból, jó? Ha nem tudtál, akkor írjuk azt, hogy mondjuk az alumínium nem változtató cím, a kalcium pedig igen.
Mi történt, vagy hogy történt? A kálciumon mit láthatok? Hirtelen folyamán, és azonnal világra. És a magnéziumnál. Azt kérem tőletek, hogy most egy újabb online tesztet oldjatok meg, ehhez vegyétek elő ezt a táblázatot, és strigulázd, légy szíves, azt a választ, amit nem jól tudsz, de csak az, és az mutatja neked, hogy melyik kérdésekre nem adtál igazán jó választ. Sokkal jobb, hogy internetes felületet használunk, meg nem muszáj a füzetbe írni a szöveget, hanem legépelhetjük, és ez sokkal gyorsabb, meg azt szerkeszteni is könnyebb, tehát a közvetlenül valamit beszúr, akkor nem kell így összefirkálnunk, amit leírtunk, hanem csak simán be tudjuk vágni. Én azt látom, hogy egyfajta felszabadultságot is jelent számukra. Azt hiszik, hogy ez nem olyan komoly dolog, mint amikor nagyon komolyan tanultunk, és szigorúan néztünk egymásra, de a végére én úgy gondolom, hogy sokkal összetettebb lesz, és jobban összeáll a fejükben a kép. Tehát én már látom, hogy a kísérletek emlékezetesebbek.